Sziasztok! Ma azért csináltam ezt a videót nektek, mert sokan kérdezték, hogy mi a helyes húzáshoz, hogy lehet megállapítani a helyes húzáshoz az íjászatban. Először is szeretném mondani, hogy tulajdonképpen nagyon sok fajta módszer van. Többet már teszteltek, de a legjobban bejött rendszert, vagy szisztémát fogom nektek elmagyarázni. Na most nagyon fontos lenne az, hogy az egész mérést egy megnyugodott, lazított testtel végezzük. Ami fontos lenne, az tulajdonképpen az, hogy a kezeteket fölemelitek, és lazán tartjátok a vállatokat és mindent, tehát nem emelitek föl, nyugodtan. A kezeteket, hogyha így tartjátok, észre fogjátok venni, hogy feszültség van a kezetekben. Mivel hogy íjászatnál nagyon fontos, hogy ne legyen feszültség sehol se. Tulajdonképpen az íjat ne izomzatunkkal, hanem a csontozatunk segítségével tartsuk célzás közben. Azért nekünk egy olyan pozíciót kell találni, ami a legkönnyebb, a leglazább a testünk és a csontozatunk számára. Ezért így a kezeteket próbáltak így 45 fokba elfordítani, és nem feszesen tartani, se a könyöket megfeszíteni, hanem egy kicsit meglazítani, a vállat is lefelé. Így. Ebbe a pontba. Ahogy minden lazának érzünk. Tulajdonképpen a lövésnél, kicsit most egyre elfordulok, a lövésnél ezt a 45 fokot, hogyha megtartjuk, úgy a kezünket az így 45 fokba tartjuk, mint az első 45 fokba tartjuk, akkor, hogyha így befordítjuk a kezünket így gyönyörűen, meg a másikat, a bal karunkat előre tartva 45 fokba tartjuk, tulajdonképpen ez lenne a legoptimálisabb állás. Ebben fogjuk majd mérni a húzáshoz. Tehát még egyszer fontos. Kezeteket lazán, vagy karotokat lazán föltartjátok. És 45 fokba. Mind a kettőt előre 45 fokba. Lazán. Ezt a karotokat így befordítjátok, a másikat pedig előre tartva egy falhoz rakjátok. Ebben a pontban kell majd a faltól a szánk mögött 2,5 centire mérni a távot. Ez lesz az optimális húzáshoz. Na most van még egy nagyon fontos dolog. Ez az, hogy természetesen a vállat is korrektül kell tartani. A húzáshoz megállapításhoz, a korrekt húzáshoz megállapításához. Hogy rakjuk a vállunkat helyes pozícióba. Tulajdonképpen mikor egy lövést elindítanánk, vagy még mielőtt a lövést elindítanánk, akkor nagyon fontos, hogy az íjat, ahogy tartjuk bal karunkba, természetesen aki jobbkezes, annak meg kell egy kicsit feszíteni az íjat. Mert mikor megfeszítem a kicsit az íjamat, a vállam egy olyan pozícióba kerül, ahol tulajdonképpen zárt. Tehát később, ha az íjat már felemelem, abból a pozícióból nehéz lesz ilyen magas vállat csinálni. Ezt úgy kell csinálni, hogy tulajdonképpen meglátjátok, hogy tulajdonképpen a karmat, hogyha normálisan egyelőre tartom, lazítva semmi gond, akkor normálisan van a vállam. És akkor kicsit megfeszítem, akkor láthatjátok, megy lefelé a vállam. Tehát egy kis feszítés kell. És ahhoz kell abba felemelni. Most, hogyha felemeltem, rosszul is tartom a pillanat, de a húzáshoz meg így kell mérni. Akkor most a falnál, a faltól ide, a számtól 2,5 centire, 2-2,5 centire hátra kell mérni a helyes húzáshoz. Tehát nekem ez itt lenne ez a ponton. Na most, hogyha én ezt megmérem, én már megmértem előzőleg, ez pontosan 28 szor. Az én optimális, a valóságban a teljesen optimális húzáshosszom 27,75. Ez azért akkor annyira optimális, mert ha fölfelé, meg lefelé lövök, az tulajdonképpen nekem ahhoz egy kicsit
rövidebb húzáshoz kell. Mert ezekben a pozíciókban már egy kicsit rövidül a húzáshoz. Tehát tulajdonképpen az optimális húzáshosszam nekem 27,75 és 28 coll között lesz. Úgyhogy ez a metódus, ez a rendszer, ez a mérési módszer, ez a legjobb. Természetesen különböző módszerek voltak, hogy az ember a karját nyújtsa ki, és a két ujja közötti távolságot azt megmérik, és 2,5 alasszák, de ez nem jó. Miért? Mert lehet az a bal karon hosszabb, vagy rövidebb, mint a jobb karon. És ilyenkor ez az egyszerű rendszer nem működik. Ezért ez, amit most mutattam nektek, ez a rendszer a legjobb a húzáshoz korrekt megállapításához. Természetesen az is nagyon fontos, hogy miután a karunkat fölraktuk a falhoz és mérünk, ha a fejünket elfordítjuk, azt normálisan csak egyenesen, tehát se előre ne hajlítsuk a fejünket, se hátra meg ne húzzuk. Ahhoz, hogy tulajdonképpen biztos legyünk benne, hogy a húzás hosszunk teljesen korrekt. Azt tudnunk kell, hogy egy ideig legalább már edzenünk kell, hogy az izomzatunk hozzászokjon a Z-hoz. Ha ez már megvan kb. Egy 1,5-2 hónapos edzés után már ez helyben lehet, akkor tulajdonképpen, hogyha az íjunk túl rövid, akkor a célzáson, azon a módon, ahogy mi célzunk, azon látni lehet, látható, hogy a húzás hosszunk esetleg túl rövid, vagy esetleg túl hosszú. Ha túl rövid, akkor a célzott tüskénk a célon tulajdonképpen itt cikázik. Gyorsan oldal leföl irányba mozog. Ha a húzás hosszunk túl hosszú, azon tipikusan látszik, hogy le-föl fog a tüske mozogni a célon, és nehezen tudjuk tartani a közepén. Egy optimális húzáshosznál, és teljesen ez függ az íj súlyától is, tulajdonképpen nagyon nyugodtan fogjuk tudni tartani a célon a tüskénket. És ez az a cél.